Szevasztok! Én Blackfire vagyok, és elérkeztem nektek egy olyan videóval, ahol farmolni kell. Ne aggódjatok, nekem is nagyon furcsa lesz az egész, elvileg kapával kell farmolni. De mindjárt meg is látjuk, hogy mi lesz itten. Tartsatok velem ebben a videóban! Igazából, amit látjátok, én már elkezdtem ezt a játékmódot, csak is azért, hogy megtudjam, hogy mit adhat nekünk ez a játékon, milyen élményeket, és azt kell mondanom, hogy amúgy nem rossz, és igazából nekem tetszik. Aztán kiderül, hogy a közeljövőben tudunk ezzel játszani, vagy sem. Remélem, hogy fogunk tudni ezzel játszani. Szóval, amit eddig nyitottam ládából, azt ki is nyitom, 50 sziránk, ugye? 2005, hát ugye, hogy ebből random dolgokat kapok, ahogy nézem. Pénzbooster. Booster. Essencia. Amúgy nem rossz. Hoppá, ez meg szintetokat ad. Sziránk hozzá lett adva az egy elegemhez. Akkor az essencia, illetve a sziránk az külön van. Erre jó lesz figyelni, mert ahogy láttam, kaptam is kulcsokat, amiket mindjárt meg is nézünk. A spawnon. Kaptunk nyersanyag kulcsot, abból kis XP-t kapunk, illetve szavazó kulcsot kapunk, amiből ismét kis XP-t kapunk. Jó, rendben van. Megnézzük, hogy hanyas a kapánk. 5-ös a kapánk. Ha jól tudom, akkor már tudunk menni a réfára. Igazából Battle Pass-nál meg igazából küldetések vannak, hogyha amiket elérsz, akkor kapsz érte valami módon, valamiféle ajándékokat, jutalmakat. Érdekes. Napi jutalom, azt még nem is néztem. Aztán VIP jutalom, ja, vannak rangok ugye? Limitál. Hát én kis defa vagyok. De amiből olyan kis pénzes zsák, ami az is jó. Aztán szerintem menjünk egy kicsit farmolni kis répát amúgy. És itt farmolunk répát, ugye látjátok, hogy ottan kapunk folyamatosan az XP-t. Illetve, ha sell all-al megyünk, akkor el tudjuk adni az egészet. Viszont ha megnézzük, így kaptam 64 tárgyért, 96 dolcsit, viszont ha ezt bestekkeljük, és ezre rányomunk jobb klikkel, akkor ugye meg 1280-at kapunk. Igen, nem mindegy. Szóval érdemes nem alvalni az egészet, hanem így átkraftolni. Aztán úgy csinálni a dolgokat. Itt is mutatja, hogy mi mennyit az. De most egy ilyen 10 stacket szerintem összefarmolok. Amit ugye így át is craftolunk. Nem tudom, hogy ennek van egy gyorsabb verziója. Én nem találtam. Hát igazából ez 11 stack lett, de elnyomogassuk. És essencia. Szóval van ilyen játékos piac is, ahogy nézem. Aha. Automata barkácsasztal. Szóval automatizálni lehet ezt a craftolást is. Aha. Érdekes. Az RC meg úgy látom, hogy ilyen belső játékfizetői eszköz. Itt vannak a generátorok. Ebből veszünk egy 10-et. Ahova ezeket itt berakjuk elvileg. Ja nem. Bocsánat, a nyálka golyó helyére kell rakni. Ezt jól megcsináltam. Ez nem tetszik, ott ilyen pupos. Nem mindegy, úgy látszik, hogy automatizálva lett ez a fal. És az eladási ára 1000-es amúgy. És közelből ez 0-24 fog itt menni, te tapkolni és akár. Ez is gondolom, hogy lehet tapkolni. Szerintem gyerünk még kis répát farmolni, az a tuti. Úgy látszik, hogy 10.000 blokkot már kisütöttünk. Ah, szép. A kapa elérte a 6-os szintet. Nice. Nem tudom, hogy a következő növényhez mekkora szint kell, mindjárt megnézzük. Azt mondja, a krumplihoz 15-ös szintű kapára van szükségünk. Ez még messze van, úgy érzem. Szóval addig is farmoljunk egy kis répát. Egy ilyen stack répát szerintem összeformolok. Azt nézem, hogy folyamatosan nyitom a répákat,
Ott jobb oldalt a szintnél 29 mellett folyamatosan számolnak vele, gondolom annyi XP kell a következő szinthez. Ergo már csak 30 000 kell. Na, kapám el is érte a 7. szintet, és mindjárt kiderül, hogy igazam volt-e. Aha, 30-as szintű vagyok. Akkor igazam volt. Na, kaptam még egy szavazó kulcsot. Majd mindjárt felhasználok, ha meg lesz az egy stack répem, ami igazából eléggé nehéz. Amúgy nagyon kis csíres az a játék, itten farmolom a répákat, elvagyogatok. Mozog 10 000 blokkot, na már ez is megvan, nagyon jó. És ha minden igaz, meg is van az első stack répánk. Ami elég szép. XP-t fog nekünk hozni, meg eszenciát. És akkor nyissunk is egy kis ládát. Na nézzük, hogy mit kapunk. 2 kisebb XP csomagot. Egy kis pénzes zsákot. Közben, ahogyan nézem, jött nekünk 62. Ilyen cuccos. Vagy így ebbe kell adni? Nem, ilyen sell drops-al. Sell drops-al. És ebből kaptunk 62 000-et, ami eléggé jó. Viszont veszünk itt még generátort. 3 darab ilyen nagyot. Hoppá. És még veszünk akkor még 2-t. És akkor így megvan minden slotunk. És azt hiszem, ezt lehet így fejleszteni, igen. 25 000. Hát arra már nem volt pénzünk sajnos. De viszont akkor fejlesztjük már fel itt az összeset. 15-ös szintre. Igen. Az összesen azt mondja 20, 25, 100, az 200 000 dollár lesz. Hát nem olyan kevés. Megnézzük, hogy mit lehet ebből kihozni. És akkor folytassuk tovább a farmolást. Meg kell 200k dollár. Már 8-as szintű kapám is jól van akkor. És mindjárt 34-es szintű vagyok én is. El is értem. Nagyon jó. Plusz 3000 dollár. Meg 5 szilánk. A szilánkok nem tudom mik. Azokat meg beljárok jobban. Viszont ahogy nézem, elértem a fél stack répet. Szerintem ezt benyomogassuk. És kinyitjuk ezt a 2 ládát is. És hogy nézem, viprangot is nyitottunk. Ami azt mondja, hogy legendás. És amúgy ilyeneket nem csak, hogy kis. Mondjuk ez is kis XP csomag, mindegy. Ugyanaz amúgy. De ahogy nézem, ez egy ritka. És akkor VIP is lettem? Igen, VIP vagyok. Nagyon jó. Nyissunk ki egy ilyet is. Kincses kulcs. Ebből mit kapunk? Nagy pénzesre. Ami 11 000-et hozott a kasszába. Az nem is rossz. Ja. Visszamegyünk a szigetre. Aha, már termelt. Jó sok cuccot nekünk. És el is adjuk. És meg is van a 200k-nk. Szóval fel is tudjuk fejleszteni végre ezeket. És az utolsó. És mindegyik. Nem 1000-et fog adni, hanem 1250-et. Hát ez kicsit nagyobb különbségre számítottam. Érdekes. Na, mindegy. Szerintem ebben a videóban ennyi fért bele, szóval ha tetszett, és szeretnél még ilyen tartalmat, akkor iratkozz fel és lájkold. Illetve mondd el kommentbe, hogy mit csináljunk a következő részben. Én Blackfire voltam, szevasztok!